2 nap alatt 4 igen nehéz feladatban kellett bizonyítsák legjobb tudásukat és rátermettségüket a Hargita, Maros, Brassó és Kovászna megyei hivatásos tűzoltóegységek csapatainak, a megyebeli szakasz után ugyanis a zónabeli szakasznak is udvarhely adott otthont. A próbatételek ezúttal is 2 helyszínen zajlottak, az udvarhelyi alakulat székhelyén csütörtökön délelőtt versenytek a fiúk, a további 3 próbát a városi stadionban szervezték. Látványos, ám embert próbáló feladatokból nem volt hiány. Híradónk azt a próbát rögzítette, amikor a tűzoltóknak a leggyorsabb és legjobb csapatmunkáról kellett tanúbizonyságot tenniük. Ilyen versenyre évente sor kerül a tűzoltó egységek között, hogy milyen célból, erről Dudu Ovidiu ezredes beszélt a Hargita megyei sürgősségi esetek felügyelőségétől. Deci este o competiție de tradiție care se desfășoară de mult timp în cadrul structurilor Inspectoratului pentru Situații de Urgențe și are ca scop de antrenare a personalului operativ la misiunile pe care le desfășoară și le desfășoară cu rapiditate, dar este o competiție sportivă până la urmă. Eredményt délben hirdettek, az összesített pontszámok szerint a 4 megye legjobban teljesítő csapata, a Maros megyei alakulat, második helyre a Hargita megyeiek kerültek, harmadikként a Kovászna megyeiek végeztek, utolsó lett a Brassó megyei csapat. Az országos döntőt augusztus utolsó hetében Szebenben rendezik, ahová a zonális versenyeken legjobb időt elérő első 10 csapatot várják.